Sziasztok! Megnézzük, hogy mi vár ránk a következő 48 órában. Szokásunkhoz híven 1-es csoport, 2-es csoport. Kezdjünk is hozzá. Mi vár az 1-es csoportot választókra? Lássuk, mit tudhatunk meg róla. Mi történik a következő 2 napban, onnantól kezdve, hogy rád talál ez a videó. Mi történt? Mik a következő 2 napban az 1-es csoportot választókkal? Mi történik velük? Nagyon érdekes, ami kijött, az a botok királynője. A 8-as nagy arkánum az egyensúlyozás, aztán kijött a kelyhek királynője, kijött a nagy arkánumban a nap, és még kijött a botok hercege is. És amikor raktam ki, akkor az jött, hogy ez megint lehetséges, hogy olyan nap szól, akinek lavíroznia kell, hogy a 2 partner között az egyikkel nagyon jó a szenvedély, a testi örömök, és a másikat pedig mély lelki kapcsolat van, szerelem köti hozzá, és a 2 között egyensúlyozik. De ez lehetséges úgy is, hogyha nem 2 különböző személy, hanem a saját megélése között kell ezt az egyensúlyozást, ezt végigcsinálni, mert lehetséges olyan szituáció, hogy eddig csak a testi örömökkel foglalkoztál, és az érzelmeket nem igazán engedted be az életedbe. Ez fölösleges kolonc, meg egyébként is úgy is csak átvernek, szóval lehet emögött ilyen és ehhez hasonló megközelítés, amiért eddig nem nagyon engedted be, viszont most úgy tűnik, hogy egyszerre, egyidejűleg mind a 2 érzés, mind a 2 dolog megjelent az életedben, és itt az egyensúlyozással nem csak mint napi teendő, hanem egyben mint megoldandó életfeladat is itt van. Tehát, hogy meg kell találnod az életedben az egyensúlyt a 2 éned, a 2 énrészed között, hogy hogyan legyen. És itt a következő ugye a naplapja, és azt mondja ez, hogy minden esélyed megvan arra, hogy ebben a feladatban, ebben sikerrel járjál, és képes vagy kiegyensúlyozni, képes vagy megtalálni a harmonikus egyensúlyt arra, hogy ez a 2 életterületed, vagy 2 éned, vagy 2 aspektusod, ez jól működjön együtt, és a 2-ből egy olyan valami szülessen, mint a nap. Mert a nap az tüzes, az szenvedélyes, az meleg. Meleg, mint az érzelem, kellemes, simogató, lágy, egy tavaszi napsugár. Szóval a nap is magában foglalja ugyanezt a 2 minőséget, és a nap is képes kiegyensúlyozni ezt hol egyik, hol másik. Tavasszal a melegebb, tüzesebb oldalára van szükségünk, vagy télen, vagy a hűvösebb időszakban, és akkor nyáron, akkor pedig a kellemes és lágy minőségére. Úgyhogy ezt így nagyon jól szemléltetik a lapok, hogy lehetséges, és erre kell törekednünk a mi saját életünkbe is.
És a Botok hercegével ez egy olyan lap, ha így ráfókuszálunk, a Botok hercege, hogy itt egy tüzes kocsit hajt valaki. És ez a tüzes kocsi, ezt egy oroszlán húzza. Tehát, hogy te úgy tudod megtalálni magadban ezt az egyensúlyt, ezt a harmóniát, a két élrészednek az egyesítését, ami amitől nem szállsz el, hanem fel tudod venni azt a megfelelő ritmust, azt az ütemet, amire éppen szükség van. Ez nem azt mutatja, hogy egy helyben áll, mint mondjuk egy diadalszekér, aki előtt ott állnak a szfinxek, aztán hát majd egyszer elindulnak, meg két irányba húznak, nem, itt egyfelé fogsz menni, te tudod, hogy merre lesz az irány, de benned lesz az a lendület is, amivel ezt a harmónia megteremtést, ezt az egyensúly létrehozást erre képessé válsz. Úgyhogy a következő 2 napban én úgy gondolom, hogyha ezt így cselekvés szintjére akarom lehozni, akkor vagy ilyen helyzetbe kerülsz, vagy már most is ilyen helyzetbe vagy, és akkor megtalálod a megoldást erre, hogy hogyan hozd magadban összhangba ezeket az erőket, ezeket a vágyaidat. Úgyhogy most ezt üzenik a kártyák számotokra. Köszönöm szépen, ha itt vagytok, lájkoltok, feliratkoztok, megírjátok, hogy mit gondoltok, és esetleg a leírásban ott van a 2025-ös évi kirakás, ha még nem láttad, akkor azt is megnézheted, hogy ott mi vár rád. És egyébként minden jót mindenkinek. Sziasztok! Jó, lássuk, hogy akkor a második csoportot választunk számára. Mit mutatnak a lapok, mi az, ami az ő életükben a következő 2 napban megmutatkozik. A második csoportot választók számára mi várható a következő 2 napban. Itt kijött a kardok királynője, az akasztott ember az erő, a botok hatosa, mint a sikerlapja, és az érmék lovagja. No, hát ez se mondanám igazán rossz lapoknak, sőt, kifejezetten nagyon is jó ezeknek a lapoknak az üzenete. Ezek számomra azt mutatják, hogy a te életedben lehetséges egy olyan szituáció, amikor kapcsolatok terén van egy olyan kapcsolat, amiben már nem nagyon van érzelem, vagy valamelyik részről nincs meg az az érzelem, ami korábban volt, vagy éppen egy korábbi megtapasztalás miatt most nagyon visszafogott ez az érzelem. És az akasztott ember azt is mutatja a számomra, hogy lehetséges, hogy valamelyikőtük úgy érzi, hogy ebben a kapcsolatban áldozatot hoz. De ez az áldozat nem lesz hiába való, ugyanis az erőlapja azt mutatja, hogy képes leszel te kiegyensúlyozni a tudatalatti és a tudatos énednek az energiáit. Nem folytod el magadban az érzéseket, hanem meg tudod élni, de ugyanakkor tudod kontrollálni is. Szóval, hogy hagyod, hogy működjenek benned ezek a dolgok.
És hogy miért gondolom, hogy te ezt képes vagy? Mert hogy a siker, a győzelem lapja követi ezt az erőlapját. Tehát lehet, hogy pillanatnyilag úgy tűnik, hogy egy helyzet, egy kapcsolat, az meg van akadva. Annak ellenére meg van akadva, hogy úgy érzitek, hogy megbeszéltétek, vagy átgondoltátok logikusan, és lehetne ebből valami jót kihozni, de most pillanatnyilag mégsem működik. De az erőlapja azt mutatja, hogy bizony itt van lehetőség arra, és meg is van hozzá bennetek a szükséges lelki erő, hogy ezt megvalósítsátok, és meg is valósul, hiszen ott van a győzelemlapja. A sor végén az érmék lovagja arra hívja fel a figyelmet, hogy azért nem kell gyors eredményt várni, mert az érmék lovagja, hát ő nem túl gyorsan jön, és igazság szerint fel is van páncélozva. Ha nem te, akkor a kapcsolat másik tagja az, aki esetleg olyan félelmekkel küzd, hogy pillanatnyilag ő még nem segít, nem támogató, vesz részt ebben a kapcsolódásban. De azt mutatják a lapok, hogy te viszont ebben a következő időszakban rálelhetsz egy olyan útra, egy olyan megoldási lehetőségre, amiből ezt a szituációt, ezt a kapcsolatot, amire ez most itt vonatkozik a te életedben, onnan tovább tudod lendíteni, sőt, sikerre tudod vinni. Úgyhogy nekem most ezek azt mondják, hogy légy résen, mert következik egy olyan bevillanás az életedben, ami meghozza ezt a kiegyensúlyozódási erődet, lehetőségedet, hogy rendezd azt a kapcsolatot. Ez bármilyen módon megnyilvánulhat, minden esetre tudd, hogy sikerre viszed, ha ebbe beleállsz. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, vagy egyszerűen csak megírod, hogy mit gondolsz a leírásban. A leírásban szerepel az is, hogy 2025-ös évre ott vannak az elkészített videók, ha megnézed, talán az is ad valami támpontot, vagy lehet, hogy éppen abból szerzed azt az ötletet, hogy mi az, ami itt most segíteni fog a számodra, de ha nem, úgy is jó, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!